Kádár János a modernkori magyar történelem egyik legmeghatározóbb alakja, akit az 1988-ig betöltött országvezetői szerepe miatt olykor a diktátor jelzővel is illettek, különösen a kommunista mozgalomban és a későbbi kommunista ideológia mentén működött magyar pártokban szerzett érdemei mellett. Amit kevesen tudnak róla, hogy ő 37 éves koráig nem is házasodott meg, amiről utólag úgy nyilatkozott, hogy nem igazán tudott az édesanyjától elszakadni. Ebben a videóban most megismerhetitek Kádár János feleségét, Tamáska Máriát. Tartsatok velem! Tamáska Mária 1912. április 8-án született Budapesten. Szlovák származású mezőgazdasági munkás családban nőtt fel, édesapja Tomaska alakban használta a nevét, amit Mária és persze a család is már később magyarosított alakban használt. A 4 évfolyamos polgári iskolában 3 évig tanult, majd irodai segéderőként vállalt munkát, rövidesen előléphetett adminisztrátornak. Már nagyon fiatalon a Szociáldemokrata Párt Józsefvárosi pártszervezetének tagja lett, és a párton belül szakszervezeti könyvtárosként dolgozott. Az ott töltött ideje alatt ismerte meg Kádár Jánost, aki akkor még az igazi nevével, Csermonek Jánosként mutatkozott be neki. Tamáska Mária viszont megismert egy Róna Ottó nevű férfit a pártban, akivel 1933. október 22-én kötött házasságot. A férfi pincérként dolgozott, és volt idő, amikor Mária illatszerboltárusként, bolti eladóként próbált pénzt keresni. Férjét rendszeresen elkísérte pincér szakszervezeti gyűlésekre, és szocialista hangnemet megütve Mária is mondott egy alkalommal beszédet, mint aféle vendéglátónő, bár jól lehet, hogy csak pincérfeleségként engedték szóhoz jutni, és a vendéglátáshoz sok köze nem lehetett. Nevét Róna Mária alakban használta, és a marxista szakirodalmak bújása mellett aktívan politizált, gyakorlatilag szembe ment a magyar társadalomban megszokott hagyományokkal, elkívánt teljesen szakadni a nők háziasszony szerepétől. A boldogság nem tartott sokáig, az együtt töltött időből az utolsó 3 évben már Róna és Tamáska külön éltek. 1944-ben Kádár János, mint Tamáska Máriáék albérlője, egy jugoszláv kommunista hölgy segítségével próbált Moszkvába jutni. Mária emlékezete szerint egy aranyórát és a jegygyűrűjét beleejthette Kádár utazótáskájába, de sokkal valószínűbb, hogy ez egy szándékos gesztus volt felé arra az esetre, ha a magyar kommunista Jugoszlávia felől megindulva a Szovjetunióba anyagilag éppen megszorulna. Valószínűleg már ebben az időszakban dúlt köztük a szerelem. Útja során Kádárt letartóztatták, a börtönből Máriának írt csak levelet, aki pedig készséggel szerzett neki ügyvédet és rendszeresen meglátogatta a börtönben. 1945-től a hölgy Kádárral nyíltan is felvállalta kapcsolatát. 1948-ban elvált, majd Mária 1949. július 19-én házasodott össze Kádár Jánossal, aki akkoriban már belügyminiszter volt. Ez csak azért érdekes, mert Kádár elmondása szerint az 1940-es években egy házasságban élő egygyermekes asszonnyal volt viszonya, és csak azután ismerte meg a későbbi feleségét, Tamáska Máriát, aki a házasságukra így emlékezett. Előző nap elmentünk a 3. kerületi előjáróságra, és megkértük őket, hogy másnap reggel 8-kor nyissanak ki, mert össze akarunk házasodni, de dolgozni kell menni. Másnap megvolt az esküvő, és tényleg utána mindenki ment a maga dolgára, nem volt nagy eszemiszom. Akkor ilyen idők jártak. Mária a házasságuk évében már az államvédelmi hatóságnak dolgozott, ahogy a Tamáska család többi tagja is. A postán kellett kiértékelőként a levélfelbontó részegen helytállnia, vagyis ellenőrizte, hogy a levelekben található-e bármi rendszerellenes gondolat, bármi, ami a Rákosi rendszert kritizálná, vagy megbuktatásra sarkalná az embert. A hivatalos iratai szerint ugyanakkor tisztviselőként volt nyilvántartva. Állásából 1951-ben tették ki, miután Kádárt letartóztatták. Pest külvárosában egy játékbaba összeszerelő üzemben kezdett dolgozni, azonban munkatársaival nem igazán tudott kijönni. Ez annak lehetett az oka, hogy valamennyi munkás arisztokrata családból, vagy a korábbi Horthy rendszer társadalmának középrétegéből származott. Arra gyanakodtak, hogy Tamáska Mária azért dolgozik mellettük, mert megfigyeli őket. 1954-ben Kádár szabadulása után Barcs Sándor, a Magyar Távirati Iroda vezérigazgatója felvette őt személyzeti osztályvezetőnek. Egészen 1956-ig itt dolgozott.
Acél György az 1956-os forradalom és szabadságharc utáni pillanatokról kijelentette, hogy ez volt az egyetlen alkalom, amikor Kádár felesége nem szólt bele egy súlyos politikai döntésbe, ez pedig november 3-án lett meghozva, mégpedig Moszkvában. A szovjet vezetés eldöntötte, hogy leveri a forradalmat, a Nagy Imre kormányt pedig leváltják, és ennek kulcsfigurája Kádár János lesz. November 1-én Kádár még a Nagy Imre kormány tagja volt papíron, ezekben a napokban viszont már Moszkvába vitték, és a felesége nem tudott róla, egészen a szovjet csapatok november 4-én megkezdett támadásáig. Acél György a következőképp emlékezett a jelenetre. Amikor november 7-én Kádár megérkezik Budapestre, értesítik, hogy a felesége ott van a parlamentben, hogy jön, és akkor lemegy a parlament kapujához, ahol a Kádár nem nagy örömére azt mondja hangosan, hogy ezt a szart már hagyhattad volna a Rákosiékra. Nem neked kellene csinálni. Kínos. Tuszkolja befelé az asszonyt, mert ugye ott vannak a tolmácsok és az egész kíséret, és az asszony csak mondja. Ezt különben mindkettőjüktől hallottam. Külön-külön, és együtt is. Kádárral ellentétben Tamáska Mária, mint a magyar miniszterelnök felesége, nem kapott olyan politikai rehabilitációt, mint férje. Mivel legtöbbször az otthoni asztalnál találkoztak, ha találkoztak, ezért gyakran írtak egymásnak leveleket, amikben a legfontosabb gondolataikat, problémáikat megosztották. A géppel írt levelek közt szerepelt egy részletes panasz Kádár felé, amit a felesége írt neki 1958. október 31-én. Ebben a levélben Tamáska Mária azt sérelmezte, hogy a Rákosi rendszerben, ami atrocitás érte őket a párton belül, azzal kapcsolatban a férjét rehabilitálták, de őt egyáltalán nem. Ebben a levélben burkoltan Kádárné felveti a válás gondolatát is. 54 végétől 56. október 23-ig minden fizikai bajjal együtt kiegyensúlyozott ember voltam, sokat mérgelődtem a munkahelyemen, de ez nem kísért haza. Dolgoztam, de nem elvtársak segítségével, hanem a párton kívüli Barcs karolt fel. Mindegy, hogy milyen meggondolások vezették, lényeg, hogy segített. Jött a november, minden nyavajával kombinálva, többek között létszámcsökkenéssel. Nekem illik lemondani, ez érthető. A miniszterelnök nejen ne vegye el, rászorultak elől a kenyeret. Mások nem voltak ilyen kényesek, bár a jövedelmük nem volt kevesebb. Következik a passzivitás, a tökéletes csend. Időnként felszólítás, hogy balfenéken tűnjek el. Minden maradék önbecsülésem foszlóban, de mielőtt teljesen eltűnne, engedd meg, hogy velem szembeni magatartásodat nem mint feleség bíráljam. Először túlzott pártosságod és önérzeted a nullával egyenlővé degradált emberileg. Például mi történt volna, ha Rákosinak azt mondod, na és a feleségem? Másodszor tanácsodat, hogy vállaljak társadalmi munkát, nem fogadom meg. Indoklásom a következő. Engem a pártban dolgozó elvtársak 3 ízben köptek szemen. Először a KEB, amikor elvetette a tagsági könyvem magyarázat nélkül, gyávák módjára. Másodszor a tagsági könyvem visszaadása szintén gyávák módjára történt. Harmadszor, amikor az apró elvtárs beosztottja és Kelemen elvtárs azt ajánlották, hogy menjek bölcsödébe dolgozni. Úgy látszik, az éjjeli edények között lettem volna a legkevésbé veszélyes, urambocsás. A szemenköpéseket letöröltem, de nem felejtettem. Ugyanis az én számomra a párt emberekből áll, akik egy közös célért harcolnak, és nem valami földön túli nagyhatalom. Engem még nem rehabilitáltak. Nekem még annyit sem mondtak, pardon. Fáj, de kénytelen vagyok megírni. Ezt te itt tudomásul vetted, pártszerűségből, és kimondom, büszkeségből, talán kényelem szeretetből. Nem azt mondom ezzel, hogy te ezt mind helyesled, de passzivitásoddal azonosítod magad a leköpőkkel. Neked elveid vannak. Nos, engedd meg, hogy nekem is legyenek. Amennyiben ez az álláspontot továbbra is, úgy a következő kérésem, szerezzen nekem a belügy leánynévre szóló papírokat, természetesen a tagsági könyvem is cseréljék ki. A többit majd én már kézbe veszem, nem leszek pártszerűtlen. Ha ez sem megy, úgy kérlek intézd a lakáskérdést oly formán, hogy egy 2 szobás lakásba menjünk, bérházba, akkor egyedül otthon maradok háztartást vezetni. Most már érted, hogy nem a hiúságom kerget? Nekem nincsenek nagy allűrjeim, de némi önérzetem még van, és ezt a maradékot úgy gondoltam, neked lett volna kötelességed óvni, sőt ápolni. Hisz én, mint belügyi beosztott, nem abból éltem, hogy Kádárné vagyok. Többet dolgoztam, mint a hozzám beosztott elvtársak bármelyike. Reád való tekintettel is úgy éreztem, a plusz is a kötelesség. Ha az én személyi ügyem nem rendeződik oly formában, hogy rehabilitálva tudjam magam, úgy írok a politikai bizottságnak. És ebben a levélben téged sem kímélve mondom el szerény, de kemény véleményemet a pártszerűségről, kommunista humanizmusról és egyébről. Évek óta azért hallgatok illedelmesen, mert a férjem vagy. Könyörgöm, meddig mehet ez? És miért vagyok én mindig csak árnyék?
A pártszerűség is bizonyos határon túl észszerűtlen, mint minden, amit túlhajtunk. Lelki füleimmel hallom, amint azt magyarázod, vannak emberek, akiket többet megaláztak, mint engem, és mégis, stb. De könyörgöm mindenre, erre ne hivatkozz. Most csak rólam és kizárólag csak rólam van szó. Mi veszekedhetünk, kiabálhatunk egymással ebben a kérdésben, de az igehirdetés tilos, ez nem oldja meg a csomót, azon kívül falsul hangzik. Tehát ne kerülgessük a dolgot, soha értem a kisujjadat nem mozdítottad. Pártszerűségből és nagyvonalúságból. Hogy nekem fáj? No, majd elmúlik. Megbékélek a saját kenyeremen, gondolod. Feleletet lehet írásban is, de kimerítőt és éleset kérek. Nem kell engem kímélni. A család hülye gyereke nem én vagyok. A gorombaságot inkább bírom, mint az igehirdetést, azaz a szempontok figyelembevételét. Igaztalan lennék hozzád, ha a szillabusz szöveggel gyanúsítanálak, viszont az igaz, nem egy ízben belém folytottad a szót tisztességes felelet helyett, amit még az ilyen magamfajta képességű ember is megért. Egy ilyen levél végén nem tudom, hogy illik elköszönni. Talán így. Emberi feleletet kér. Mária. A levéllel kapcsolatban nem tudjuk, hogy lett volna rá írásos válasz, annyi bizonyos, hogy ezt szóban megtárgyalhatták egymás közt. A rehabilitálás érdemben nem valósult meg, viszont innentől Kádárné különféle privilégiumokban részesült, amikkel kevesek rendelkezhettek. 1958-tól Tamáska Mária lett a forradalmi munkásparaszt kormány, később a minisztertanács tájékoztatási hivatalának osztályvezetője. Elsődleges feladata a külföldi sajtókban olvasható információk, hírek kiértékelése volt, különösen az emigráns magyarok munkái, így mindketten a parlamentbe jártak dolgozni. Még ebben az évben megkapta a munkaérdemrendet. 1964-ben egy levélben a következő megállapításokat tette Kádárné a férjének, miután kapott egy vadászatról egy részletgazdag beszámolót. Vadász szerencséd elgondolkoztat, ugyanis a régi megállapítás, hogy a kondíció, a koncentráló készség megmutatkozik a vadászatnál, ez esetben is igazolódott. Fáradt vagy és túlterhelt. Ez a rezsim soká nem megy büntetlenül. Valahogy másként, legalábbis némiként másként kell élned, sőt élnünk. 1965-ben a munkaérdemrend aranyfokozatával, 1967-ben a szocialista hazáért érdemrenddel, 1970-ben a felszabadulási jubileumi érdemrenddel tüntették ki. Kádár Jánosnak és Tamáska Máriának nem született gyermeke. Ez főleg annak tudható be, hogy elég későn házasodtak, és feltételezhetően a biológiai órájuk már nem tette lehetővé a gyermekvállalást. Egyes pletykák, szóbeszédek szerint az 1950-es években Kádárt úgy összeverték a börtönben, hogy terméketlen lett. Állítólag ezt saját maga is beismerte egy párttársának, de olyan vadállítások is szárnyra kaptak, miszerint kiherélték. Persze, ezekből nagy valószínűséggel egy szó sem igaz. Mária testvérének, Tamáska Ferencnek volt egy lánya, Júlia, akit úgy szerettek, mintha saját gyermekük lett volna. Júlia taníttatását jelentős mértékben a Kádár házaspár finanszírozta. Minden hivatalos megjelenés alkalmával Tamáska Mária szolíd, de elegáns öltözékben mutatkozott. Rendszeres visszajáró vendége volt Rothschild Klára szalonjának, és minden rangos esemény alkalmából új ruhát készítetett magának. 1974-ben Kádár Jánosné már a minisztertanács tájékoztatási hivatalának hivatalvezető helyettese volt. 1985-ben a munka vörös zászló érdemrendjével tüntették ki. Kádár János a korszak legmagasabb magyar fizetésével rendelkezett, ennek az összegnek Kádár Jánosné közel a negyedét megkereste, amivel rajta kívül csak miniszterek rendelkezhettek. A Rózsadombon, a Cserje utcában éltek saját villájukban, amit belül Kádárné értékes, eredeti festményekkel díszített ki. Egy későbbi interjúban állította, hogy a festményeket mind maga vásárolta egy árverésen. Akadt köztük egyébként Picasso kép is. Kádárék többször vendégül láttak számukra közelebb álló politikai és közéleti személyiségeket, a nagy ünnepléseket viszont nem kedvelték, rendszeresen inkább elvonultak az emberek elől. Kádárné úgy hivatkozott magára egy visszaemlékezés erejéig, miszerint ő volt a férje legjobb barátja, vagyis Magyarország akkori vezetőjének valódi emberi kapcsolatai nem igazán voltak. A legtöbb politikai, valamint diplomáciai úton Kádár Jánosné nem lehetett jelen, viszont amikor tehették, akkor Kádárral közösen is elutaztak külföldre nyaralni, elsősorban a keleti blokk országain belül. Több külföldi útja Kádárnénak inkább szanatóriumi kezelésről szólt, hiszen sokat betegeskedett. Máriának mégis a legkedvesebb emléke az 1977-ben tett római és vatikáni látogatás volt. Nyaranta az idejük nagy részét a Balaton-aligai pártüdülőben töltötték,
télen pedig dobogókön pihentek. Férjével a nem protokolláris, pártmegbeszéléses vonatkozású vadászatokra szívesen elment, valamint ő maga is vadászott. Ebben a hobbiban hamar társra lelt Acél Györgyné személyében. Kádár Jánosné személyes visszaemlékezései és a férje levelezései alapján tudható, hogy férje, a korszak névadója rendszeresen kapott tőle tanácsokat, még politikai vonatkozású kérdésekben is, egy-egy hibás döntést még a párttársak előtt is bírált, és nem riadt vissza attól, hogy az elvtársak előtt időnként korholja a férjét. Az egyetlen döntés, amiben nem szólhatott bele, az egyedül az 56-os események véres elfojtása volt. Amikor Kádár Jánost hivatalosan is leváltották az MSZNP berkein belül, elmondta az utolsó beszédét. A pártszékházból a feleségével távozott, Acél így emlékezett vissza. Bukása után a lépcsőn lefelé a feleségével már nem úrálnak körülöttük a testőrök, már udvariasságból sem kísérik le az ajtóhoz. Két magányos öregember megy le, a súlyosan beteg asszony felnő férje fölé, és vezeti az öreget. 1989-ben férje halálával megözvegyült, és minden idejét a Kádár Jánosról elnevezett alapítványnak szentelte. A rendszerváltást és az azt követő politikai és gazdasági átalakulást nem érthette, és nem akarta már érteni. Kizárólag a múltnak élt és férje emlékének. Kádár születésének évfordulóján az alapítvány szervezői keretei közt osztott ki Kádár János díjakat, és a díjazottakat még körbe is vezette a villában, ahol ők laktak. Tamáska Mária szinte mindent úgy hagyott és rendezett be, ahogy férjével lakott, és ahogy a bútorok, a tárgyak lettek hagyva a helyiségekben. 1992. március 30-án hunyt el Budapesten. A Fiumei úti temetőben helyezték örök nyugalomra a férje mellé. Minden vagyonát az alapítványra hagyta, ami később minden mozdíthatót elárverezett. 2007. május 2-án viszont ismeretlenek a Kádár sírt meggyalázták, Tamáska Mária hamvai pedig nyomtalanul eltűntek. Életében második férjétől, Kádár Jánostól mindent megkapott, csak a rehabilitációt nem.